a enyémnek, a kis csajnak. Lehet? Lehet. Na, baszik rá. Nem látta. Várjál. Annak nincsenek olyan nagy szemei. Hozd ide, hozd! Oh, wow! Kicsi, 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 kicsi. Kicsi, kicsi. Kicsi, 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 kicsi. De gyorsan mész. Na, presztán. Menjél messze, mert így nem tudlak kamerázni. Kicsi, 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 kicsi. Szia, szia. Vedd föl a kézbe egy kicsit. Itt a pofiát. Na. Ja. Ott van. Na. Jaj, de szép vagyok. Kicsi, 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 kicsi. Jaj, igen. Menj innen, a Renikéhez, menj. Gyere ide. Kicsi, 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 kicsi. Kicsi, kicsi, kicsi. Érdekes. Nem láttál? Aha, kicsi. Azt ott leszedheted. Igen, kicsi. Szépen vonul. Nagyon szép. Tetszik azt, hogy olyan picinkó. Meg olyan szép. Olyan pont jó.